Sziasztok, srácok! Ebben a videóban challenge-et fogunk csinálni. Például úgy, hogy elsőnek Uncommon-nek kell játszani. És, hogyha első körben elveszítem, kettővel fejlődünk le, bocsánat. És hogyha középdöntőbe jutunk, egyel fejlődünk. És hogyha bejutunk a megnyerjük a leges döntőben, akkor kettőt fejlődünk. Ez lenne a cél, úgyhogy elérjek a speciálishoz, és sikerül ezt a challenge-et kivinni. Nézzük meg, hogy sikerül-e kivinnem. Szóval szerintem ezzel fogok. Szerintem ez a legmenőbb, amit most tudtam. Úgyhogy menjünk. Izgulok. Eléggé, mert ez a videó amúgy eléggé jó lesz szerintem. Ott is vagyok. Oké. Hát ez amúgy nem is rossz ez a skin. De várjál, footstep-et kellett volna állítani valami normálisra. Ez az, amit mindenkinek ugye elsőnek megkap. Ugye már rajta van elsőnek, de mindegy, hát most ez van rajta. Most ez lesz az egész videóig rajtam. Nem cseréljük le. Júj, ne rugdoljál le, kérlek szépen. Mert ha lerúgsz, akkor nekem annyi, ugyanazzel. Hát most commonon vagyok, és hogyha most ezt elveszítem, akkor ugye commonon maradok ugyanúgy. Mert hát nem tudok egyen lefejlődni, ha már a legelső szinten vagyok, hogy fejlődjek le. Szinte 0. szint, mert hát, hogy egyes szinten lenne, akkor 0 szinten mennék vissza. Ja. Júj. Durva meccs ez! Azt a de jó, hogy itt felugortam. Jó. Azt hittem legalább meg tudunk több, hogy hívják? Több szintig eljutni. Na, ó ne! Nem fogom, srácok, lehet megnyerni, úgyhogy... De szurkoljatok! Mert én itt beragadtam! Én nem fogok velük harcolni. Az biztos. Jaj, ne, ott van bent valaki. Ne, nagyon lövöldöz. Ő is itt van! Itt van! Jó, én innen elmenekültem. Csácsövi! Muszáj engem követni, te, hogy is hívnak. Haj! Segítség! Úristen! Ez mi? Ne! Hoppá! Biztos nem találnak el. Nem. Ott is jönnek. Hát ezt amúgy szívtuk, mert hát én ezt nem szeretem, ezt a pályát. Oly! Jaj! Jön! Nem. Hé, honnan lősz? Hagyja! Ó, megnyertem! Hát ezt nem hittem, hogy megnyerem. Ez a noob skin. Úristen. És döntő. Ha ezt megnyerem, 2-vel fejlődök. Úristen. Jaj, bocsánat. Én meg itt. Hát ez a betegség. Nem vagyok beteg, csak kicsit taknis. Tehát lázas voltam én, de már meggyógyultam. Hát, de még azért betegeskedek. Kicsit megfáztam, de hát semmi bajom nincs nagyon. Azt, hogy megmenekültem őt, le is boxoljuk. Kilökögetett engem ott. Jalázhatatlanságom volt. Nem, már csak ő van. Ja nem, többen is vannak. Szem is hagyjál békén, mert én egy általatlan kisgyerek vagyok. Benyomod itt előttem az imótot, tök jó, direkt. Ne gyere ide. Te se. Júj. Meg igen,
hogyan tudom megkapni, most egy kicsit váltok szót, kérlek iratkozzatok fel, mert ha feliratkoztok, akkor, na, hát ezt elrontottam, ha 100 feliratkozónál több lesz, nagyon jó lenne, be tudok jelentkezni, hogy én is videós legyek. Tehát nagyon megtehetnétek, hogy feliratkoztok rám, és lájkoljátok a videómat. Ja, elég nagy segítség lenne. Hát, de egyet fejlődtünk. És akkor megkapnám a influencer skint, meg havonta 5000 gemet. Ez eléggé, ezzel megyek. Ez eléggé jó lenne. Ja. De már 5 perc elmúlt. Hogyan fogom én speciálisig teljesíteni? Már megértem úgy azt volna azt a nyerést, ha már elszaladt ez az idő. Hát remélem most azért fejlődünk. Nerfes pálya lesz meg ördög, de hát ez egy serif, biztos jól lő. Hát de én inkább menekülős vagyok. Nem szeretek lövöldözni, főleg Stumble Guy-ba. Alig van életünk. Na, most mi van? Mi van? Ó, botbash. Nem is rossz, nem is jó. Jaj. Hát ez a sheriff egy kicsit szokatlan, hogy ezzel vagyok, de tök menőm úgy, hogy így szokatlan, és így tök menő. Itt egy új karakter, de és köszönöm ez a kalapíny. Nekem tetszik amúgy, így most játékban játszok vele. Tökre menő. Nem is látok ilyeneket, gondolom. Ez a Super Guy, ez meg elég ideges. Ultra Guy, bocsánat. Ez a Ultra Guy már elég idegesítő lenne vele játszani, vagy nem is idegesítő, hanem olyan rossz. Mert mindenki azzal van. Ezzel a sheriffel meg nem senki. És ez tök menő. Na, hát most akkor egy karakterrel biztos fejlődünk. Reality-vel. Most jön a Rare, azt hiszem. A kettőt fejlődnénk, epic. Az nagyon epic lenne, ha epikust hallotna. Jó, ezt szeretem, ez meg lesz. A király. Hát te nem vagy király. Ó, bakker, hát ez arra ellöki. Nem tudok előre menni. Osztolj hozzá! Az footsteppen. Hát ez eléggé durva, amit nem mondjak. Hát ez komoly. Jöttök már, süllyed a hajó, én amúgy nem szeretnék sokáig fenntartózni. Jó, hát nekem az a trükköm, hogy maradjatok a hajón, ameddig egy süllyed le, és amikor már gyorsan süllyed, akkor ugorjatok le. Szerintem ez a trükk a jó, legjobb. Super slide! Hát, ezt nem hiszem, hogy meg lesz, főleg döntőnek. Hát ez nagyon-nagyon-nagyon nem lesz meg. De ne, megelőzött. Gyere ide. De ne előzz le, kérlek szépen. Ne! Hát ez nagyon elszartam. Új, az mi volt? Lebágoltam, vagy így. Hát az ott szépen leesett. És ki az első? Az mi volt? Azt láttátok? Úristen! Megnyertem! Ez micsoda? Megnyertem az Uncommon Skin-emmel. Hát én ezzel fogok játszani mindig, esküszöm. Hát de jó ez. Epic. Most Epicre válthatok legalább. Jaj, nem a shop. Epicös pörgetünk a shopba. Fú, hát én nem is tudtam. Hát amúgy ez menő. Ezzel játszottam meg. Hát ez amúgy tök menő skin, amúgy szerintem. Repkednek. Akkor ezen játszok. Oké. Ha ezt megnyerem, teljesítettem a challenge-et.
Nagyon jó lenne amúgy. Hú, de jó lenne. Az nagyon-nagyon komoly lenne. Hát de ez az Artemis nevű karakter. Nekem eléggé tetszik. Most írjátok már a kommentbe, hogy ez mennyire jó talán. Meg lájkoljátok, és érkezzetek rá. Megint elmondom még mindig, hogy el ne felejtsétek. Hát, eléggé, ne bodbes. Eléggé melegen van itt a házban is. Nagyon meleg van. Hát, olyan idők voltak mostanában, hogy nyáron hideg volt szinte elején, ott hideges volt azért, de így most őszre meg, hát kimelegedett az idő. Hát ez csodás. Most kell fürödni. Most kell. Új! Na, én egy trükköt most itt bevetek, amiket itt kell. Fú, de kicsit megijedtem egy másodperc, hogy így eltűnt a karakterem, azt hittem eldökött engem, hogy így másodpercnyi kére. Ó! Megnyertem. Hú. Ne, Hot Wheels. Azt nem nyerem meg, de legalább egyel fejlődünk majd. Az biztos. Úgy ugrunk egyet. Így is megelőztek. Ott egy hacker ezzel a skinnel. Ott elől, itt. Ne! Ez mi volt szó? Szüljön. Köszi, hogy fellöktél. Ne! Jó, ezt megmentett. Zöld. Kedvenc színem ezek közül. Áj! Miért megyek bele? Áj! Hát én ezt nem nyerem meg, mert én olyan szarul irányítom számítógépről, hogy az csak... Na, de most eléggé jól bejelöltem. Az szerintem a titok, hogy így elkanyarodik. Júj. Áj, ne. Jó, én már ezt nem nyerem meg. Vagy még lehet. Nem. De örüljünk neki, hogy az előzőt megnyertem. Kaptam kupát, úgyhogy az... Legendary-re fejlődhetünk. Játszunk az új skinemmel. Hogy a flamingós? Flamingós legyen. Előző videómban játszottam ezzel az repülő skinnel, úgyhogy nézzétek meg! Tavaly játszottam vele. Hú. Vigyázz, specialhöz érünk, és akkor, hát nem tudom, special-lel játszunk? Nem tudom. Eljutunk a Special League, és a Special-lel már nem fogok játszani, de kivitték a challenge. Az a lény. Lost Temple. Elsőre. Nem rossz. Ezt megnyerem simán, úgyhogy ki is vittük a challenge-et. Júj, fején megyek. Visz engem a fején. Új, áj, ezt mit csináltam? Úgy, trükköcskéket. Hát ez nem trükk volt, majdnem leestem, és le is esek, persze. Úgy. Hoppá, jaj, hát ezt elszartam nagyon is. És fellök. Maradnák, jaj. Úgy. Na hát. Új, hát ez a trükk nem siker. Jó, hát én inkább nem szarom el, de elszartam, persze. Nem sikerült. Nem érek be! Ja, de beérek, úristen, pont utolsónak.
Hú. Tehát kivittük a challenge-et, srácok. Hát ez eléggé jó. El is mondom, hogy ne folytassam a videót tovább. Kivittük a challenge-et. Én ezt el is fogom rontani, úgyhogy... Mert már minek folytassam tovább, húzom az ide. Hát ezt nem tudom elrontani. Jó, az a lényeg, hogy nem érek be. Kicsim. Hát felérek. Úgy és... Hogy lájkoljátok és elkezdetek fel, ha még több videót szeretnétek. Most arra is mondom, hogy... Hát ezt nem hiszem el, de nem baj, nem is akarjuk megnyerni. Lájkoljátok és elkezdetek fel, ha még ilyen videókat szeretnétek. Hát nem ilyen, másokat, újakat, hogy élvezzétek. De aki nem látta az előző videómat, csekkolja le. Meg azért ezt is nézze végig. Kíváncsi rá. Hát de már itt vagyunk a végén, tekerj előre nyugodtan, mert én már nem fogok beérni direkt. De azért a trükköket itt megmutatom, hát ez lenne az trükkön. Én találtam ki. De hát kivittük a challenge-et. És melyiket special választottam? Várjál, még a mitikus van. Ó, ne. Ezt nem hiszem el. Akkor az Uncle-szemmel leszünk, és mennünk kell egy batchet. Ó, hogy a... Ezt elszúrtuk nagyon. Miért jöttek be a mitikusok a játékba? Jó, nem panaszkodok. Jók ezek a mitikusok, csak hát. Jó, bejutunk az elsőbe, és... Hát de nem baj. Most bejutottam volna a döntőbe, akkor jobb lenne. Hülye voltam. Hát ez hosszú videó. Nyugodtan tekérjétek be. Nem is kell végignézni. Ha már biztos az elején betekertétek, tehát nem is annyira baj. Nem szeretnénk most lejesni, mert hát fejlődünk vissza egyet, és az legendary. És azt nem szeretnénk legendary-vel játszani, mert már eleget játszottunk a legendary kis karakterrel. Na hát menjetek el! Ó, jó, megvan, és kivittük a challenge-et. Most már! Ott egy hacker. Ennyi hacker van amúgy. De ezeket... Hogy? Miért ennyi hacker? Na, ezt még megnézem egy videót. Hogyan tudsz hacker lenni? Hogyan szerezni? Frissítették, és már meg lehet szerezni? Vagy nem lehet megszerezni? Én az 56-os bétába vagyok. Na, srácok, hát ezt... Ja, most így megnyerem. Nem tudom, befejezzem a videót. Aj! Nem tudom. Én szerintem tovább játszom, és... Ja, vagy nem. Nem játszom tovább, mert meg akarom mutatni azért, mit választottam, hogy mit választottam volna. De... Hát ez úgy meg lenne. Új. Szóval ezt így fel, és... Na most így. Tada! Na srácok, hát ez nem easy. Így kell, srácok. Érzétek? Így. Tada! Na gyertek! Mindenki jöjjön. Jó, nem akarok bemenni! Fú. Júj, még én itt elszórakozok, mit szóltok? Hoppá! Megmutatom a trükköket, hogy így lehet ilyet is, hogy így felvíz, és ja. Jó, hát kivittük. 20 perces volt majdnem. És melyiket választottam volna? Most nem ezt, hát nem tudom. Ezt választottam volna. Köszönöm, hogy így voltatok, srácok. Ez a videó ennyi is lett volna. Sziasztok!